soha nem látott mennyiségben időztek nálunk a darvak. A korábbi 2018-ban megszületett daru vonulási maximum 160 000 példány volt, ezt ebben az évben jelentősen sikerült túlszárnyalni, hiszen 194 000 madár került meg a Nemzeti Park területeinek a számolása kapcsán. Darvak normál vonulási ciklusa az gyakorlatilag szeptember közepétől október végéig, november elejéig tart. Tehát gyakorlatilag ugye most már lassan novembert írunk, és konkrétan a darvak még most tömegesen vannak jelen. Amelyeket ugye ebben az időben aratnak le, és a darvak ebben az időszakban a mezőgazdasági területekre járnak ki az elhulajtott kukoricaszemeket összeszedni.